Okay. Good morning, everyone. Szép napot kívánok mindenkinek! So it's a pleasure for me to be here this morning sharing about how can we prevent cancer. Nagy öröm számomra, hogy itt lehetek most veletek, hogy arról beszéljünk, hogy hogyan lehet megelőzni a rákbetegséget. So this morning we are going to learn, we are going to review how we can prevent these conditions with your lifestyle. Együtt fogunk tehát tanulni, átgondolni dolgokat azzal kapcsolatban, hogy az életmódunkkal hogyan tudjuk megelőzni és kezelni a rákbetegséget. So cancer at some point it can be a silent killer. A rákbetegség ugye egy bizonyos ponton lehet tulajdonképpen egy csendes gyilkos. Many of the cancers when you are diagnosed with cancer, they are advanced already. Mikor már bennünket diagnosztizálnak rákbetegséggel, akkor erre az időre már ez előre haladott betegség. For example, pancreatic cancer. Ilyen például a hasnyálmirigyrák. At the time when you are diagnosed with pancreatic cancer, you have only 6 to 8 months of lifespan after the diagnosis. Mire ezt a betegséget diagnosztizálják, általában már csak 6-8 hónapja van hátra a betegnek. Many times colon cancer, when it's diagnosed already, it's already in the liver. És a vastagbélrákról is elmondható, hogy mire diagnosztizálják, már nagyon gyakran a májba is képez áttétet. So that's why, friend, this morning we are going to learn how we can prevent this condition because it's very important. And you will see that's very easy. Ezért fogunk erről a témáról beszélni, tehát hogy hogyan lehet ezt a betegséget megelőzni, és majd látni fogjátok azt is, hogy ez igen nem is nehéz, tulajdonképpen könnyű. So let's see something very interesting here about some statistics in Hungary. Nézzük meg most néhány statisztikai adatot Magyarországgal kapcsolatban. Cancer is the second leading cause of death in Hungary, okay? A rákbetegség a második vezető halálok Magyarországon. And 26% of all the premature deaths in Hungary are related to cancer. És a idő előtti elhalálozások 26%-a a ráknak tulajdonítható. But something that is very interesting is that for every 100,000 individuals here in Hungary, they are dying 328 individuals with cancer. Az nagyon még egy érdekes adat, hogy minden 100 000 főre nézve Magyarországon 328 haláleset jut. If we compare this with Romania ha ezt összehasonlítjuk a Románia adatokkal, and Hungary 328. Tehát ott 95, Magyarországon pedig 328. Almost how many? 3 times more? Times more? Háromszor többen halnak meg. Mortality of cancer here in Hungary than Romania. Can you see the big difference? Tehát látjuk ezt a nagy különbséget Románia és Magyarország között? But my question is here, what do you think that we are getting cancer? What do you think is the main problem? De azt szeretném megkérdezni tőletek, hogy mit gondoltok, hogy mi lehet itt a fő probléma? Tehát miért leszünk rákosak? Diet. Nutrition. Lifestyle. Életmód. Stress. A stressz, igen. Valaki említette a right? stresszt, ugye? Yeah, well, definitely. Diet, lifestyle, nutrition, tehát mindenképpen ugye az étrend, az életmód, a stressz, they are ezek going to be benne the van. main problems, right? Ezek a fő problémák. Yeah. So now, what are the best or most common cancers here in Hungary? És most nézzük meg azt, hogy melyek a leggyakoribb ráktípusok Magyarországon. Lung cancer. Ott van a tüdőrák. Colorectal cancer or colon cancer. A vastagbélrák. Breast cancer. Mellrák. And of course pancreatic and prostatic cancer, right? És ott van ugye nyilván a hasnyálmirigyrák és a prostatarák is. So what are the risk factors in Hungary? Magyarországon mik a legfőbb rizikófaktorok? Smoking. Dohányzás. But do you know that right now, many individuals, they don't smoke anymore, right? Tudjátok azt, hogy nagyon sokan azért most már nem dohányoznak. However, do you know what's the new smoking? Tudjátok, hogy milyen az új dohányzási módi vagy típus? Electric. Electric. Well, yeah, electric. Vaping, but persze, there is another activity. There is van another. Egy másik fajta,
activity that they are tevékenység. comparing with the same complications like you were smoking. Do you know what's that activity? Tudjátok, hogy mi ez a tevékenység? It's inactivity. Pontosan. Inactivity. Being sitting Ez down tehát all az day long inaktivitás. is the new smoking. Ez tulajdonképpen a dohányzás helyére I mean, lépett. probably you are not smoking, but if you are Valószínűleg not ti nem dohányoztok. exercising, De hogyha you nem will végeztek have the testmozgást, same complications as a person is smoking. akkor ugyanazok a komplikációk fognak jelentkezni nálatok, Friends, mint azoknál, akik dohányoznak. movement, walking is very important. Ezért tehát például a gyaloglás, a mozgás That's nagyon why fontos. medical advice now is that we need to be in movement most of the time. Ezért ugye az orvosok is ezt tanácsolják, hogy folyamatosan mozognunk kellene. There are only two situations when we should not be on movement. Két olyan helyzet van, amikor nem kéne mozognunk. When you are sleeping and when you are eating. Alszunk, meg amikor eszünk. Other than that, we should be on movement. Más okay? esetben mindig mozognunk kéne. So yeah, high smoking, obesity, alcohol, air pollution, Tehát right? a dohányzásnak a magas aránya, a többi, az alkoholfogyasztás, ezek ugye a leggyakoribb rizikótényezők. Something very important that we have to mention here that friends, we need Még to egy have dolog, a amit meg good kell what? említenünk, In prevention, mind a két országban szükség van a megelőzés tekintetében fejlődésre, a szűrővizsgálatokra, and treatment. Yeah. és persze a kezelés tekintetében is. For females, okay, A 45 years hölgyekről and above. szólva, akik elérték már a 45 éves kort, Here, screening is ugye very a important. szűrővizsgálatok nagyon fontosak. As soon as you palpate something rare or strange in your breast, Ahogy bármit ki tudunk tapogatni a mellünkben, valami, ami furcsa, akár egy csomót, please talk with your physician. azonnal beszéljünk az orvosunkkal, Talk with them and get screening for it, okay? és kérjünk szűrővizsgálatot. I mean males, A férfiaknál pedig, 45 years and above. aki már 45 éves kor felett van, If you start having some problems with your urination, okay? hogyha problémák jelentkeznek vizeletürítésnél, Please talk with your physicians and get screening. beszéljetek az orvosokkal és végezzetek el egy I vizsgálatot. mean, don't wait until you are having back problems or Ne back várjatok pain, addig, right? amíg például What is hátfájás one of the jelentkezik. main common things where the prostate cancer is going to be spread to. Mert ez az a terület, ahova a prostatarák áttétet képez. So now, I don't want you to think that every back problem is related to prostate cancer, because no, it doesn't Persze work nem azt like that. akarom mondani, hogy minden hát- vagy deréktári fájdalom a prostatarákkal függne össze. But one of the simple ways in order to check males to check the prostate is going to be the PSA, okay? Az egyik legegyszerűbb módja annak, hogy megvizsgáljuk a férfiaknál a prostata állapotát, az a PSA-teszt. And females, mammography or A probably hölgyeknél a ultrasound. mammográfia és az ultrahang. Okay, so just make sure about it, okay? Tehát ezekre vigyázzunk. All right, so what is a tumor? De mi is a daganat? Well, a tumor is just an abnormal mass of tissue Elmondható, hogy a daganat az egy abnormális szövetcsoportosulás, that start to divide and grow amely and grow elkezd and grow, növekedni, szaporodni, okay? And the cells never die. és a sejtek soha nem pusztulnak el. Well, I don't want to say like never die, but that's very difficult for them to die. Talán ezt se kellene mondanom, de, hogy nem pusztulnak el, de nagyon nehéz számukra, nehezen pusztulnak el, vagy nehezen halnak meg ezek a sejtek. Every cell in your body has a lifespan. Minden sejtnek a testünkben van egy bizonyos élettartama, And they have a normal function, és egy normális funkciója. okay? But the cancer cells, De a rákos sejteknél they don't have a normal function, nem normális a funkciója, a and also it's működése, going to be very difficult for them to die. és nagyon nehezen pusztulnak el ezek And a that's why they sejtek. continue growing. Ezért growing. folyamatosan növekszenek. But not only that, És nem csak erről van szó, they have the capacity to spread to another. hanem megvan az a képességük is, hogy terjednek, átterjednek máshova. So, for example, this is I don't know if you can see this picture, Nem but tudom, hogy this ezt is láthattátok ezt a it's a fotót. fat tumor. Ez egy zsírdaganat, It's a lipoma or lipoma. lipómának hívjuk. This is a benign type of tumor. Ez egy jó indulatú daganat,
So it's going to grow, yeah, it's going to grow. Ez and is grow and növekszik grow. folyamatosan. However, it's not going to be spread to another organ. De ez nem fog átterjedni egy másik testrészünkre, And vagy the más cells, szervre. they functioned as any other normal fat cells. És ugyanúgy fognak működni ezek a zsírsejtek, mint bármelyik másik zsírsejt. However, the main characteristic of cancer cells is going to be they are not going to be behaving as a normal cells. A rákos sejteknek az a fő jellegzetessége, hogy nem viselkednek úgy, mint a normális sejtek. And in the process of not behaving as a normal cells, they are going to be producing many other chemicals as well. És nem csak, hogy ez van velük, hanem nagyon sok kémiai anyagot is termelnek eközben. For example, we have a problem with lung cancer. Például ugye itt van a tüdőráknak az esete. When you have a lung cancer, some of those cancer cells are going to be producing another hormone that is only be produced in your brain. Ezek a rákos sejtek a tüdőben olyan hormonokat fognak termelni, amit egyébként csak az agyunk tud termelni. And this is called like a paraneoplastic syndrome. És ugye ennek megvan a neve, Or egy szindróma. some complications about the cancer, okay? És ez is tulajdonképpen egy szövődménye a rákbetegségnek. So Ennek we a have this típusú picture here. rákbetegségnek. For example, we have a normal cell. Itt It's látunk going to egy be divided, normális right? sejtet, hogy Cell osztódik, division. And this is a healthy tissue, right? és itt a végén kialakul egy egészséges szövet. You can see the nucleus of the cell. Itt láthatjuk a sejtmagokat, We have the surrounded area of the cell, and we have the membrane of the cell. és ott látjuk a sejthártyát is. Okay? It is a healthy one. Ez But tehát az here, egészséges szövet. how the process of cancer is going to be developed? Hogyan is alakul Because this ki is a question. a rákos daganat? Well, we have here a normal Rákos cell, sejtek. Itt van egy normális sejt, but then in a normal cell we have a genetic change. de a normális sejtben egy genetikai változás történik. And this is called a mutation, right? Ezt mutációnak hívjuk, And then we are going to produce the cancer cells. Can you see the difference from the és itt normal van a rákos sejt. Látjuk a különbséget? cancer cells, right? And they are going to start to rapidly develop and rapidly divide, És ezek gyorsan nőnek, gyorsan osztódnak, okay? Till the point where these cancer cells are going to start to form a tumor. és eljut addig a pontig, amíg ezek a rákos sejtek egy daganatot And hoznak of course, this létre. tumor is going to start to grow and grow. És persze and a grow and daganat grow is and grow. növekszik egyre inkább. The other characteristic of the cancer cells is that Egy they are másik going to jellemzője a start rákos sejteknek, to grow to another, or to spread to another areas. hogy átterjednek más testrészekre is. We have here, right, abnormal cells, multiply, they multiply, multiply, multiply. Itt van tehát egy sejttömeg, ami növekszik, szaporodik, Cancer cells till they can get the lymphatic system, és a daganat végül eléri a nyirokrendszert, blood vessels, és a vérereket is. and the circulatory system, right? Tehát a nyirokrendszert és az And érrendszert, a keringést. For example, colon cancer is going to be spreading rapidly to your liver. És ugye a vastagbélrákra jellemző az, hogy áttét hoz létre a tüdőben. Breast cancer is going to be rapidly metastasized to your lungs or even to your brain. A mellrák pedig általában a tüdőkben képez áttétet, vagy akár az agyban is. Skin cancer, melanoma, A right? bőrrák, a melanoma Rapidly develop to your brain as well. szintén az agyban hozhat létre So that's áttéteket. the way how the cancer is going to be behaving, cancer cells. Tehát így viselkedik a rákos sejtek. But the question here is this: what is making that genetic change in the cells? De a kérdés az, hogy What's mi the problem okozza ezt a genetikai változást? Mi itt a probléma? here? It is true. There are some missignalings, right? Benne van az is igaz, hogy van bizony a jelátvitellel is vannak problémák. That they are preventing the normal cells to develop cancer cells. There are some signals. Vannak bizonyos jelzések, amik megakadályozzák a normális sejteket abban, hogy rákos sejtté váljanak. Tehát ez egy védelmi rendszer. But when this protection is gone, De amikor ez a védelem megszűnik,
we are going to have this genetic change. akkor létrejön ez a genetikai változás. The question here is how or why. De továbbra is az a kérdés, hogy miért és hogyan. One of the main components in order to change this genetic load is going to be something that's called free radical damage. Ami ezt a változást létrehozza, az egyik, azt úgy nevezzük, hogy szabad gyököknek a károsító hatása. But what is free radical damage? De mi is ez a szabad gyök? Do you know what's free radical damage? Hallottunk erről? A szabad gyökök által okozott károsodás. Or what do you think is related to about it? Mit gondoltok, hogy mi ez? Well, there is a process, okay, that everybody has this process. And this process is Ez called mindenkiben zajlik. inflammation. Ez pedig a gyulladás. Inflammation, okay? Inflammation is going to be the main process Tehát ez a fő folyamat, a gyulladás, the genetic load in your normal cells. ami megváltoztatja a normális sejteknek a genetikáját. The other consequence is going to be lipid peroxidation. But what is this lipid peroxidation? Van egy másik folyamat is, ezt úgy hívják, hogy liquid, illetve a zsíroknak a oxidálódása. Exactly, it's just the oxidation of the fat tissue, Tehát right? zsír szöveteknek az oxidálódása. That at the end, friends, is going to produce inflammation. De a végén ez is gyulladást fog létrehozni. Hát ugyanaz. Very interesting here because another situation that is going to change the genetic composition of Nagyon your érdekes, cells hogy van még egy helyzet, ami megváltoztatja a genetikáját a is going to be sejteinknek. something that's called radiation exposure. Ez pedig ugye a sugárzásnak való kitettség. Radiation exposure. Tehát sugárzás. From where? Honnan jöhet ez? Well, it could be. It could be, okay? It could be related, right? It's very low risk, okay? She was mentioned the cell phones, okay? Ugye valakit most a telefonokat, mobiltelefont említette, igen, de ugye ez egy alacsony But one of the common ways in sugárzás. order to have this radiation exposure is Honnan jön ez a sugárzás? cancer therapy. Cancer therapy. Például a Treatment for rákterápiák, cancer. rákra adott kezelések. Yeah, and we are using this treatment to treat cancer. Ezeket a sugarakat rák kezelésére But használjuk. one of the side effects is cancer. És mégis ugye az egyik mellékhatása, a szövődménye éppen a rák. Chemotherapy, right, is used to treat cancer. Kemoterápiáról is elmondható, hogy arra használják, hogy rákot kezeljenek vele. One of the side effects is produce cancer. Az egyik mellékhatása épp az, hogy rákot okoz. Changing this genetic change. Megváltoztatja tehát a sejteknek a genetikáját. Okay. Very important to notice here is that in order to prevent this free radical damage to my hogy cells, megakadályozzuk ezeket a szabad gyökök által okozott károsodásokat. If there is an oxidation in my body, what do I need to prevent oxidation? És tehát ugye azt elmondtuk, hogy ez egy oxidációs folyamat a szervezetünkben, de ezt hogy tudjuk need? megakadályozni? Mit tehetünk ennek érdekében? What do you think? Mit gondoltok? Antioxidants. Antioxidánsok, így van. That's very simple, right? How Nagyon we can egyszerű. counteract oxidation? Well, with antioxidants. Hogyan küzdjünk tehát a szabad gyökökkel, tehát az oxidáció ellen antioxidánsokkal. Your liver is able to produce a good amount of glutathione, okay? A májunk képes nagy mennyiségben előállítani a glutation nevű anyagot. I mean, do you remember that during COVID-19 they were recommended to use glutathione? Ugye a Covid alatt is ajánlották a glutationnak a használatát. Your liver is able to produce glutathione, which is one of the best antioxidants. Májunk tehát képes ezt előállítani, egyik legjobb antioxidáns. Okay, the work of the antioxidant is to prevent the radical damage of this normal cell to become like this. Ugye az oxidálódásnak az egyik következménye, hogy a sejtjeinket, a normális sejteket ilyenné alakítják át rákos sejtekké. You know what's the best antioxidant in your body that your body is able to produce? És tudjátok, hogy melyik a legjobb antioxidáns, amit a testünk képes előállítani? That's going to be produced at night. Ami éjszaka termelődik. Melatonin. Melatonin.
Melatonin is the best antioxidant. It's even better than glutathione. Melatonin a legjobb antioxidáns, még a glutationnál is jobb, hatékonyabb. So, if we are not sleeping between 10 p.m. to 3 a.m., friends, Ha we nem are not alszunk 10 producing és melatonin. 3 óra között, este 10 és 3 óra, hajnali 3 óra között, And if we are not producing antioxidants, well, akkor we are nem producing termelünk all these problems. antioxidánsokat. Yeah, okay. We are producing these situations. Okay. So the other good situation, I mean, another good benefit about melatonin, it's Egy going to másik jó be hatása a melatoninnak, we are able to produce melatonin during the day. illetve egy előny, hogy nappal is tudunk melatonin termelni, When we are having sunshine exposure. amikor napfény ér bennünket. If we are getting sunshine every day, Hogyha tehát minden nap ér bennünket friends, napfény, we are producing melatonin and we are preventing this genetic akkor melatonin termelünk, pre-radical és ezt a radical változást change or megakadályozzuk. damage. Melatonin during the day, right? But we need to get exposure to the sunshine. Tehát nappal is kaphatunk melatonin, termelhetünk melatonint, ehhez It's a good way napfényre van to szükség. have a garden. Is a good way to go for a biking ride in the afternoon or Jó, hogyha in the morning, kimegyünk right? gyalogolni, vagy akár biciklizni. In order to produce good melatonin levels. Tehát azért, annak However, érdekében, hogy melatonin termeljünk. Yeah, these hormones are going to be produced by my body. Okay. Ezeket a hormonokat tehát a testünk termeli. So tell me, what are the best sources from external antioxidants? Mondjátok meg azt, hogy vagy külső forrásokból hogyan vihetünk be a szervezetbe antioxidánsokat? Fruits. Food. Pork, Berries. Disznóhússal? chicken, Vagy csirkehússal? bacon, Vagy akár szalonnával? right? Yeah. It's just fruits and vegetables, Tehát seeds. zöldségek és gyümölcsök. So friends, we need antioxidants. So where we are going Szükségünk to get van those antioxidánsokra, antioxidants de from? honnan visszük be ezeket? Fruits, vegetables, Tehát legumes, gyümölcsök, seeds, zöldségek, hüvelyesek, magvak, omega-3 fatty acids, omega-3 zsírsavak best antioxidants, a legjobb Right. antioxidánsok közé tartoznak. preventing this problem, right? Here, Hogy megakadályozzuk ezt a It says problémát. here antioxidants, for example, vitamin A, vitamin C, and vitamin Jó E. antioxidánsok még a vitamin, C-vitamin, E-vitamin, Vitamin A, I mean, vitamin C in all these citrus, right? tehát az a C-vitamin citrusfélékben megtalálható, And vitamin E, we have on all these almonds, E-vitamin pecans, található például a mandulában, a dióban, pumpkin seeds, a tökmagban, olives, yeah, olives as well. olívabogyóban például. All right, so there is certain situations that I want to mention here because the way how the cancer cell is going to be developed, it is a process, okay? Azt még meg kell említenünk, hogy a rákos sejtnek a kialakulása, vagy rákos daganatnak kialakulása, az egy folyamat. We have this normal cell, Innen indulunk tehát el, ezek a normális sejtek, and the normal cell, it can become like, well, it can get atrophy or damaged. ezek a normális sejtek károsodhatnak, It can get some sort like a hypertrophy, like a getting very big. Okay? lehet olyan jelenség, amikor a károsodás abban mutatkozik meg, hogy nagyobbra nőnek ezek a sejtek, méretükben nagyobbak lesznek, Or it can multiply a lot, okay? vagy lehet olyan, hogy túl gyorsan osztódnak. However, you can see here that this cell is the same like this one, okay? Látjátok, hogy ezek a sejtek itt az oldalt, ezek ugyanazok a sejtek, Here ilyen there is típusú more, sejtek, ezek kisebbek, here is taller, ezek magasabbak, and here is shorter ezek itt rövidebbek, or different, alacsonyabbak, okay? But mások it's the mindenképpen. same function, okay? The same function. De ezek ugyanolyan típusú sejtek. Okay, individuals, and don't worry about it, okay? Don't worry about Vannak what I'm going to személyek, say. és emiatt most ne aggódjunk. But for example, esophageal cancer, okay? Például ott van ugye a nyelőcsőrák. So if you have, for example, acid reflux Hogyha savas refluxunk van, for many years, 5, 10, éveken 15 keresztül, years, 5, 10 vagy 15 éven keresztül, well, the normal cell is going to start to
change in their structures. A normális sejtek kezdenek megváltozni a szerkezetükben. To this, Ilyen to this. formává, Okay. vagy ilyenné. Why? Because there is Miért? an irritation. Azért, mert egy folyamatos irritációnak There is vannak an kitéve. inflammation that is És producing. gyulladás jön létre. Why? Because the esophagus. Miért? Mert hát a nyelőcső, It was not created azt nem arra teremtették, to have these high levels of acidity. hogy elviselje ezt a nagy mennyiségű savat. Only my stomach. Ez csak a gyomorom So viselheti if el. the irritation continue, if the És stress hogyha continue, irritáció, if the tehát a inflammation stressz continues, folytatódik hosszú időn keresztül, these normal cells will ezek a become normális sejtek végül is cancer cells. rákos sejtek kialakulnak át. But again, is part of the inflammation process. Megint csak ugye azt mondhatjuk, hogy a gyulladásos folyamatnak change a része ez. their structure from this to Tehát a this. szerkezetük megváltozik ilyenné, To alakulnak this. át, This és is the ebből process. lesz pedig Normal, a rákos sejt. Dysplasia, metaplasia, A and normál sejtek, Cancer diszplázia, Okay. metaplázia, ezek az elváltozott sejtek, és ez pedig a and it's the rákos same daganat also végül. with individuals when they are smoking. Ugyanez a helyzet azoknál is, akik dohányoznak, Individuals who are drinking alcohol. vagy akik alkoholt fogyasztanak. Okay, so it's the same situation. Ugyanez a helyzet. However, as I mentioned in the beginning, the main problem Ahogy of említettem is nektek az elején, a fő probléma this is what inflammation. a gyulladás. And I also want to pay attention to here this Szeretném, hogy erre is egy kis this figyelmet acid that's called fordítanánk. arachidonic acid. Okay? Ez egy sav, amit úgy hívunk, hogy arachidon sav, Because friends, the main problem of eating meat, cheese, milk, és pont ez a or nagy probléma a húsfogyasztás, chicken, fish. sajtfogyasztással, csirke, hal fogyasztással, is not really the cholesterol. nem a koleszterin elsősorban. I mean, yeah, you will have problems with cholesterol. Persze a koleszterinnal is lesz problémánk, But the main problem that I have in my criteria de a is fő probléma az én kritérium szerint it is this arachidonic acid. ez az arachidon sav. Okay, why? Because Miért? this arachidonic acid is going to be on top Mert az arachidon savnak a szintje magas lesz, csúcspontra of jut, all this inflammatory process. minden fajta ilyen gyulladásos folyamatban. Okay, from this acid we are going to be producing these chemicals that we called prostaglandins, És leukotrienes, and ezekből, prostacyclins. ebből a folyamatból jön létre majd különböző These ones, these prostaglandinok, tehát különböző kémiai anyagok alakulnak majd ki, And all these chemicals are going to produce fever, és ezek az anyagok lázat hoznak are létre, going to produce a redness, vagy kipirosodást, swelling, akár duzzanatot, are going to produce also yeah, like I mentioned, temperature, right? tehát hőemelkedést, ugye ezt már említettük. And they are going to produce not feeling well. És végül ezt azt okozza, hogy nem érezzük magunkat jól. But everything starts from this arachidonic acid. De minden tulajdonképpen az arachidon savtól indul el. From where? Honnan? Chicken, Ugye ott van Eggs, csirkehús, tojás, bacon, sausage, red szalonna, meat. kolbász, All these very refined carbohydrates. vagy itt products. látjuk ezeket a nagy mértékben finomított szénhidrátokat. So now, the way how inflammation is going to promote cancer Itt látjuk tehát the way how inflammation is going to produce cancer tehát itt láttuk azt, hogy a gyulladás hogyan segített elő a ráknak a is kialakulását. through these chemicals. Ezeken a kémiai anyagokon keresztül. Why? Because these prostaglandin chemicals. Ezek tehát a prostaglandinok. And by the way, do you remember the term, the cytokine storm during the COVID-19? Emlékszünk még erre a kifejezésre, ami a Covid alatt terjedt el, a citokin viharnak nevezik I don't ezt. know, you remember Nem tudom, hogy ezt that, hallottátok-e. Well, so these cytokines are just chemicals Ezek a citokinek is kémiai anyagok, produced by the inflammation process. amelyek a gyulladásos folyamat során képződnek. It was not a surprise that individuals that they were having an inflammation process already, És hát nem csoda az, hogy akiknél már folyamatban van egy gyulladásos folyamat, they had the worst complications from this situation. azoknál van a legtöbb szövődmény. But it was because of this. Ez emiatt történik, emiatt Okay. az anyag miatt. And this is Vagy one of emiatt a the main táplálékok miatt. problems with cancer, friends.
És a ráknál is ugyanez elmondható. This is not, this is not really cholesterol. Tehát nem annyira koleszterin. And this prostaglandin E2, right? Ez a prostaglandin, Which is a product of this. ami ennek, tehát az arachidonsavnak a terméke, Is going to stimulate the spread of the cancer. ezt fogja majd serkenteni a rákos sejteket arra is, hogy terjedjenek. Another characteristic of the cancer cells is that they can hide from your immune system. Egy másik jellemzője a rákos sejteknek, hogy képesek elrejtőzködni, álcázni magukat az immunrendszerünk számára. And this chemical, it can suppress also the activity of your immune system. Ez az anyag még arra is képes, hogy az immunrendszerünk működését visszafogja, And also this chemical is going to promote the multiplication of these cancer cells. és ez az anyag még tovább serkenti a rákos sejteknek a szaporodását. And in order the cancer cells needs to be nourished, És ahhoz, hogy a rákos sejtek táplálékot kapjanak, we need the production of new blood vessels. szükségük van új érhálózatra is. And this is called angiogenesis. Ezt angiogenezisnek hívjuk, idegen szóval. Okay, and this chemical is able to promote this angiogenesis. Ez a kémiai anyag képes elősegíteni az új ereknek a képződését. The only products that contain these acids are going to be what? Animal products. Ezek az anyagok pedig csak állati termékekben Plants, találhatók. they don't contain arachidonic acid. A növények nem tartalmaznak arachidon savat. So friends, that's why it's very important to have a good levels of, or low levels of arachidonic acid and high levels of omega-3 fatty acids. Ezért tehát nagyon fontos, hogy alacsony legyen az arachidonsav szintünk, one és of the magas simple pedig az ways omega-3 zsírsav szintünk. To prevent, they need to have a balance, okay? Persze szükség van egy egyensúlyra. Okay. So even heart attacks, Például a szívinfarktust nézzük, strokes. vagy a stroke-ot. The main problem with heart attack and stroke, it can be this. A szívinfarktusnál, stroke-nál is, hogy ez lehet a fő probléma, az arachidon. Why? Because this acid promotes the blood clotting. Mert ez a sav a vérrögök képződését is elősegíti. However, they found that if you have a high levels of omega-3 fatty acids, És azt is találták, hogy ha magas az omega-3 zsírsav szintünk, you can counteract the action of this arachidonic acid. akkor ez ellensúlyozni tudja az arachidonsavnak a hatását. So now, give me some examples of omega-3 fatty acids. Adjunk most néhány példát, ahol hol található omega-3 zsírsav. Flaxseed. Flaxseed, Chia seed. chia seed, Some vegetables, some plants. Some leaf. exactly, yeah. Olives. Olívabogyóba is, igen. Very simple, omega-3 fatty acid. That's why we should be eating every day Nagyon egyszerű flaxseed, tehát, chia nagyon seed, ezeket naponta kéne fogyasztanunk, tehát a lenmagot, Olives. chia magot, olívabogyót. right? And that's why in ELEC, a lifestyle center, we do Ezért is van, recommend, ugye például Eleken, egy életmódközpontban we do recommend flaxseed, chia seed, ajánljuk garlic ugye every day. a lenmag, a chia magnak a Why? fogyasztását Because minden nap. these omega-3 fatty Miért? acids are going to counteract the action of these. Azért, mert ezek az omega-3 zsírsavak ellensúlyozzák ennek a But hatását. friends, imagine this, if we are not eating any plants and we are eating only this. Képzeljék el azt, hogy most, ha nem fogyasztunk ugye növényeket, csak ezeket esszük, Imagine that. húsokat, ugye? So how Képzeljék my el, mi system is történik. going to be functioning. Hogy fog működni a szervezetünk? I will be functioning at very high levels of inflammation. Azt fogja okozni, hogy a gyulladásnak a szintje nagyon magas lesz. Yeah. So that's why we have headaches sometimes. Ezért lesz majd fejfájásunk, That's why I feel tired sometimes. ezért fogjuk fáradtnak ma érezni magunkat, Sometimes that's why I have insomnia, right? ezért lesz majd álmatlanságunk. Because we are not respecting this balance. Azért, mert nem tartjuk tiszteletben ennek az anyagoknak az egyensúlyát. Okay. So when we are eating a lot of omega-6 fatty acids, we are increasing the function of this. Amikor sok omega-6 zsírsavat fogyasztunk, akkor ennek a szintjét növeljük. Okay. So there is another example here, colon cancer. Egy másik példa, ugye a vastagbélrák.
they have been found that colon cancer, they have a very high levels of these two enzymes. Azt találták, hogy a vastagbél daganatban ennek a két enzimnek a szintje nagyon magas. Okay. So that's why now are recommending aspirin for colon cancer prevention. Ezért most már a vastagbélrák megelőzésében az aspirint is ajánlják. Why? Because the aspirin is going to block the action of this. Mert az aspirin blokkolja ennek a két anyagnak a hatását. And if you block this, you are És going to be blocking the production of all these chemicals. Blokkoljuk, akkor a további kémiai anyagoknak a létrejöttét, kialakulását is meg tudjuk akadályozni. Are going to promote the cancer growth. Ezek ugye a rákos sejteknek a termelődését segítik elő, cancer spread, the inflammation. És a terjedését és az áttétek képzését, gyulladását. But can you see this picture of omega-3 fatty acids? They are going to do the same like the aspirin. Itt láthatjuk jobb oldalt, hogy az omega-3 zsírsavak ugyanazt a hatást képesek elérni, mint az aspirin. Avocados. Avokádó például, a biofélék. A halat azt felejtsük el, mert a halba is van ugyan omega-3 zsírsav, it has a lot of toxins as well. De sok más méreganyagot is tartalmaz. All right, so how the cancer cell is going to be growing, or what are the factors? Hogyan fog növekedni a rákos daganat? Mi ennek a fő tényezői? What the cancer cell like the most? Mit szeretnek a rákos sejtek legjobban? Sugar. Sugar. Yeah. Yeah. Sugar. Így van. Mm-hmm. That's the cancer cell like the most. Sugar, right? Ezt szeretik, tehát a rákos sejtek a legjobban, a cukrot. Another situation for the cancer cells to grow is going to be fats or fatty acids. A másik tényező, ami segíti a rákos sejteknek a növekedését, az a zsír. Insulin as well. Az inzulin úgy szintén. But sugar and insulin, they work together. A cukor és az inzulin azonban együtt működnek. If your sugar is high, hogyha a cukorszintünk magas, your insulin is going to be what? High. Akkor az inzulin szintünk is magas lesz. And very interesting because the Nagyon insulin érdekes. is going to convert all this sugar into fat. Érdekes, mert hogy a inzulin a cukrot viszont zsírrá fogja átalakítani. So friends, if we are eating like this, hogyha ilyesmiket eszünk, white bread, tehát fehér kenyér, akkor French fries, akkor sült krumplit, fánkot, stb. A fércukorszintünk megnő. When the blood sugar goes up, the insulin goes up. When the blood sugar goes up, the insulin goes Igen, up. tehát ha a vércukorszintünk megemelkedik, akkor az inzulin szint is megnő. And the production of fat is és a zsír termelődés is magas lesz. So do you see the vicious cycle here? Látjuk itt tehát ezt az ördögi kört? Okay. So we need to pay attention what we are eating. Figyelnünk kell arra, hogy mit eszünk. We have another component here, IGF-1. Itt van még egy tényező, ez az IGF-1. Insulin growth factor 1. Inzulin növekedési faktor 1. Which is one of the chemicals that they are going to stimulate the cancer growth as well. Ez egy olyan kémiai anyag, ami a rákos sejteknek a növekedését is serkenti. This one, IGF-1, and this chemical is going to be stimulated by protein-rich diets. Ennek az anyagnak a magas szintjét elsősorban a fehérjében gazdag táplálkozás segíti elő. Insulin as well. Az inzulin úgy szintén. But if the insulin is high because we are eating a lot of refined carbohydrates. De az inzulin szint miért magas? Mert hogy sok finomított szénhidrátot fogyasztunk. So I think that probably we can finish the presentation. Tehát itt talán be is fejezhetnénk az előadást. Because you are now already know how to prevent mert cancer, ezzel right? Már tudjuk, hogy hogyan akadályozzuk meg a ráknak a kialakulását. There's many other situational factors, right? For de example, vannak azért más tényezők is persze. Estrogens, prolactin, ösztrogén, these inflammatory chemicals, these one are just inflammatory markers, okay? Ezek COX. Gyulladásos markerek legalul. Remember here? Emlékszünk talán ezekre itt. Arachidonic acid, arachidonsav, and oxidative stress, COX, free radical damage. És ugye a oxidatív stressz, tehát megint csak a szabad gyökök károsító hatásáról van szó.
So now we can understand, or we understood what's the problem with cancer, why my cancer, Tehát most már láthatjuk, hogy miért alakul ki a rák, a normál sejtek miért alakulnak át are rákosakká. going to change into cancer cells or mutate. Hogyan mutálódnak ezek a sejtek. Alcohol, Ugye a fő kockázati tényezők az alkohol, nutrition, hormones, táplálkozás. my immune system depressed or suppressed. Hogyha az immunrendszerünk meggyengült, Even some virus as well. what? Virus. Néhány vírus is hozzá segíthet bennünket ehhez. Radiation, excessive Sugárzás. sunlight at some point, right? Túl nagy mértékű napozás. But friends, we need to pay attention in something very important. Még egy valami, amire nagyon figyelnünk kell. We need to pay attention about the state of my mind. Az agyunknak, az értelmünknek az At the end, állapotára. we're going to be talking about it because that's A végén még fogunk erre probably visszatérni. the most important part. Talán egyik that legfontosabb dolog, we have been overlooking, right? amit gyakran figyelmen kívül hagyunk. Many of individuals, they can be vegans. Lehet valaki vegán, They can exercise every day. lehet, hogy valaki testmozgást They végez can sleep naponta, 8 hours at night. aludhat valaki 8 órát éjszakánként, But if we are having high levels of stress, de hogyha magas a stressz szintünk, we can change the genetics of my cells. ez is megváltoztathatja a sejtjeinknek a genetikáját. It is very interesting that most, or well, a good percentage of females with breast cancer, Nagyon érdekes ezt megfigyelni, hogy a mellrákos hölgyeknek egy jó része, we have been found unresolved issues or emotional issues from the past. ezeknél azt találták, hogy nagyon sok lerendezetlen dolog And van last az night életükben. presentation was a good one because it's linked also to this presentation. Ugye a tegnap esti előadást nagyon örültem, mert ugye ez kapcsolódott tulajdonképpen ez a témához the mind is. is very, very more than important. It can really damage my whole body. Tehát ezért a mi értelmünknek, az agyunknak az állapota, a The way how I gondolkodásunk think, the way how állapota I behave, nagyon right? fontos, mert ez is károsíthatja a testünket. The way how I respond to stress, Hogy hogyan válaszolunk a stresszre. okay, is related with my mind. So we're going to be talking a little bit about Ez it tehát, at the mondom, end. az a gondolkodásunkban zajlik. De erről még visszatérünk. 1 ounce of prevention is what? Van egy mondás, hogy így lehet lefordítani, 1 gram megelőzés Is more than worth than a pound of cure. többet ér, mint 1 kiló kezelés. Right? So now what is a disease? Mi is a betegség? Disease is an effort of nature Egy idézet, a betegség a természet erőfeszítése, to free the system from conditions that result from a violation of a loss of health. hogy megszabadítsa attól az állapottól, amit a természet törvényeinek a megszegése idézett elő. What are those laws of health? Melyek ezek az egészségügyi törvények? Vagy az egészség törvényei? Can you tell me? Ezeket el tudjuk mondani? Water, Yeah. temperance, Temperance, rest. rest. Yeah. New start, right? Ugye ezt a New Start programnak is nevezzük, új kezdet életmód program. So, friends, why we are getting sick? Miért is leszünk betegek? I mean, every disease have a cause. Ugye minden betegségnek van oka. Okay? If I have my high blood sugar levels, is because there is a cause. Ugye, hogyha magas a vércukorszintem, tehát annak van valami oka. It's not because I have metformin deficiency. Nem azért alakul ki ez, mert hogy kevés a metformin a szer, Right? ugye, ami egy gyógyszer a cukorbetegségre egyébként. If I have hypertension or high blood pressure, Vagy hogyha magas vérnyomásom van, it's because there is a cause. It's not ugye, because ott is I van egy have ok. amlodipine deficiency. Nem azért, mert Or nincs elég medication amlodipin a deficiency. szervezetemben. Ugye There is egy a másik cause. gyógyszer a magas vérnyomásra. So now the question is here and you can answer to yourself. Ugye ez a kérdés, ezt magunknak megválaszolhatjuk. How many laws of health I have been violated all my life?
hogy hány ilyen egészségügyi törvényt szegtem meg az eddig életemben. God, it has been so merciful to me. Igen, tehát Isten legyen hozzánk irgalmas. God has been so merciful to us. És irgalmas is volt eddig irántunk. Imagine if we can count every time that we are violating all these laws. Képzeljük el, hogy megszámolhatnánk az összes ilyen törvényszegést az eddig életünkben. So, in case of sickness, what do we need to do? És azt írja még ugye utána, hogy mit kell tennünk a betegség esetén. In case of sickness, take your medications. Azt teendő, hogy vegyük rögtön a gyógyszert? Take your supplements. Vagy a táplálékkiegészítőnket? No, it says here in case of sickness, the Ugye azt cause olvassuk, should hogy be ascertained. meg kell győződni az okról. Okay, the cause should be ascertained. Tehát meggyőződni, kideríteni az okot. And then unhealthful conditions be changed. És az egészségtelen állapotot ugye meg kell változtatni, vagy környezetet. That's something very important. Wrong habits. És ami ezután következik, nagyon fontos, hogy a helytelen szokásokat ki kell javítani. So tell me, what are those wrong habits? Give me some examples. Mondjuk meg, hogy mik ezek a helytelen szokások. Adjunk erre példákat. Snacking. Snack? Oh yeah, that's a very bad one. Ez nagyon rossz szokás. Coffee, yeah, that's a very bad habit. Yeah. Így van, ez is egy nagyon rossz szokás. Acidic food. Acidic foods? Yeah, like red meat, chicken, ilyen all these are ugye a acidic foods. Yeah. vörös húsok például. Csirkehús. What else? Mi még? Well, friends, if we don't change those wrong habits, barátaim, hogyha ezeket a rossz szokásokat nem változtatjuk meg, we should not be expecting to have a good health. Akkor ne számítsunk jó egészségre. Sometimes I feel that I don't know if we will be able to have a good habits, right? I don't know if we'll need physicians. Én azon gondolkozom, hogy hogyha a jó szokásokat alakítunk ki, akkor nem is lesz szükségünk orvosokra. It is true. I mean, we are in a very sinful world, right? That even when we are trying to ugye egy olyan világban élünk, egy bűnnel áthatott világban, hogyha még meg is próbálunk valamit, we are going to be ending up having any conditions. Sorry? We are going to be having, any condition that sometimes is not even related to my lifestyle. Lehetnek olyan helyzetek, olyan betegségek, amik nem az életmódunk miatt alakulnak ki. Ugye ezért ugye egy bűnnel áthatott bűnvilágában élünk. De nagyon fontos. It says here, in order to treat your condition, we need to change those wrong habits. Amit ugye itt ír is, az az idézet, hogy a rossz szokásokat meg kell változtatnunk. Continue with the medication. Folytassuk a gyógyszerek szedését. However, remember the medication is a bunch of chemicals. De arra is emlékezzünk, hogy a gyógyszerek ugye kémianyagokból állnak. Sok mellékhatással is. And many of these conditions are reversible with my lifestyle. És nagyon sok betegség állapot van, amit egyszerűen életmódváltással vissza lehet fordítani. For example, we are not talking about diabetes, but diabetes is one of the main ones. Ugye most nem a cukorbetegségről beszélünk az előadásban, de ez az egyik fő. Intimate related with my lifestyle. Fő olyan betegség, ami közvetlenül az életmódunkkal függ össze. Ha megváltoztatjuk az életmódunkat, you cure your diabetes very easy. Meggyógyulunk ebből a betegségből, ez nagyon könnyen megy. Nem kell semmilyen gyógyszer hozzá. All right. Well, New Start, nutrition, exercise, water, sunlight, program, vagy úgy kezdett program, aminek a 8 eleme, táplálkozás, testmozgás, víz, napfény, mértékletesség, levegő, pihenés, Istenvetett bizalom, ugye ez a 8 eleme van. Every time you eat or drink, minden alkalommal, amikor eszünk vagy iszunk, you either feeding the disease or fighting the disease. Vagy a betegséget tápláljuk, vagy a betegség ellen harcolunk. I want to make a parenthesis here because I want to mention this Itt szeretnék egy könyvet nektek ajánlani, ez egy enciklopédia. Dr. Agatha Trash was working in this encyclopedia for many of years of her life.
Hosszú éveken át dolgozott dr. Agatha Trash ezen a könyvön. So if you want to know more about how to treat your conditions a very natural Ha szeretnénk way and többet very tudni easy arról, way, hogy a betegségünket hogyan tudjuk természetes úton kezelni, you will have a very comprehensive information in this book. akkor ebben nagyon átfogó információkat fogunk kapni. I was very surprised when I saw her in Hungarian. Nagyon meglepődtem rajta, amikor ezt a könyvet magyar Because it is nyelven one of the láttam. best book that it has been written related to natural remedies. Ez egyik legjobb könyv, amit valaha a természetes gyógymódokról írtak. And there is another one, Dr. van Agatha egy Thrash, by másik the way, könyv. she was the founder of Yuchi Pines Institute. Ugye dr. Agatha Trash volt a USA. Yuchi Pines intézetnek az And alapítója, this a és ez a könyv, book that it talks specific about cancer. ez a könyv reménység rákbetegeknek, ez konkrétan a And many rákbetegségről of the szól. information that we are talking today is going to be in És this ez az encyclopedia and információ, amit a also in mai this book. előadásban is megosztottam veletek, ez megtalálható vagy az egyik, vagy a másik könyvben. So okay, let's continue. Tehát itt folytassuk tovább. The American Cancer Society mentioned this. Az amerikai ráktársaságtól származik a következő idézet. Eating well is an important part of improving your health Az egészséges táplálkozás fontos része and az reducing the egészség cancer risk. fejlesztésnek és a rákbetegség megelőzésének. Take a good look at what you typically eat each day, okay? Nézzük meg alaposan, hogy mit eszünk napról napra. And try to build a healthy diet plan for yourself and your family. És próbáljunk meg egy egészséges étrendtervet felépíteni magunknak és a családunk számára. This is from the American Cancer Society, but I Amerikai believe ráktársaság. that European Cancer Society is they are saying the same. Az Európai Ráktársaság is ugyanezt mondja. Then they continue with this. És aztán folytatódik ugye az ajánlás, A healthy eating pattern includes what? hogy egy egészséges táplálkozási forma a következőket foglalja magába. Foods high in vitamins, minerals and other Ételek, amik nutrients. gazdagok vitaminokban, ásványosokban, más tápanyagokban. Foods that are not too high in calories. Táplálékok, amiknek nem túl magas a kalóriaszintje. A colorful variety of vegetables, dark green, red and orange. Változatos színű zöldségek, sötét leveles zöldségek, piros vagy narancsszínűek. Like beans and fruits. Akkor magas rosttartalmú, hüvelyesek, babfélék. Whole grains as well. És ugye a gabonafélék, teljes kiörlésű gabonafélék. This is from the American Cancer Society. Ezt az amerikai ráktársaság mondja. So they are not recommending anything like eating meat or eggs. They are even saying a healthy eating Nem pattern ajánlják például a vörös húsokat, or does not include, vagy a disznóhúst. does not include Ezek tehát nincsenek benne ebbe az ajánlásban. what? Mit Red mondanak? meats like beef, pork and lamb. Ugye említik a vörös húsokat, mint a bárányhús, disznóhús, vagy marhahús. Bacon, sausage, hot dogs. Akkor a szalonnát, a kolbászt, különböző húskonzerveket, hotdogokat. But not only what you are eating, also what you are drinking. Még arról is beszélnek, hogy mit ne igyunk például. It says here sugar sweetened beverage, for example, Cukorral édesített italok. sport drinks and fruit drinks. Például ilyen sportitalok, vagy akár még gyümölcsleveket se igyunk. Fruit juice. Tehát ilyen gyümölcsszörpökről van szó. So it's not that healthy, friends, to drink fruit juices. Tehát még ilyen gyümölcsleveket, szörpöket se egészséges fogyasztani. But why? Miért? Well, it's just very simple, right? Nagyon We are egyszerű a not- válasz. No, minute? Little fiber Exactly, we are not and sugar. eating the fiber, we are just Igen, drinking the tehát kevés fructose. benne a The sweet, rost és right? nagyon sok a cukor. So the fiber is very important. Fiber És a prevents rostok nagyon constipation. fontosak, mert Fiber prevents megakadályoznak high jó cholesterol. néhány Fiber komplikációt, szövődményt, prevents the surge of blood sugar, right? megakadályozza a vércukorszintnek a hirtelen It's better emelkedését. to eat the orange as a whole fruit, right? Legjobb, hogyha a narancsot is egészben fogyasztjuk, Then narancs drink orange juice. formájában.
Nem narancslevet iszunk. So we heard that red grapes are healthy, grape juice. Grape juice, yeah, it can be healthy, right? Lehet, but it's better to eat persze, the lehet. fruit. Legjobb azért a gyümölcsöt teljes formájába fogyasztani, a gyümölcs formájában. Azt mondták, hogy egy másik előadás, hogy abban van a resveratrol. Because it contains resveratrol. Exactly, yeah. Resveratrol. Persze. A good antioxidant, yeah. Persze, az is egy jó antioxidáns. Exactly, Igen, yeah. igen. Good comment. Köszönöm. Okay, well, eat a whole plant food, right? 80% raw. Következő ajánlás, hogy fogyasszuk az ételeket, illetve a tehát fogyasszunk növényi ételeket, ha lehet 80%-ba. Okay, you don't have to do long term. 80%-ba nyersen. Ezt nem kell hosszú távon tennünk. Aloe vera használata. Aloe vera for cancer. Szintén rákra. Garlic. A fokhagymát is ajánljuk rákra. Would you recommend 3 to 5 steamed cloves of garlic? Mi azt szoktuk 3 to 5 cloves of steamed garlic a day. 3-4-5 cikk párolt fokhagymát szoktunk ajánlani. Wheatgrass for cancer as well. A búzafűlevet is ajánljuk. And there is a tree that's called pau d'arco. Van még egy gyógynövény, amit pau d'arcónak, vagy nálunk inkább lapacsónak hívunk, így lehet beszerezni. Okay, lapacho. Ez egy gyógynövény. Okay, pau d'arco, that's a good one. Also graviola. Egy másik fajta gyógynövény, graviolának hívnak. Okay, turmeric, that's another good one. Egy következő a kurkuma. Anti-cancer, ez is egy as well. rákellenes anyag, egy antioxidáns hatású, gyulladás gátló hatású anyag. Another one that we used very often is black cumin seed. Egy másik, amit nagyon gyakran használunk, az a fekete köménymag. Black cumin seed, the seed please, not the oil. Tehát most itt a magról beszélek, nem is az olajról, a belőle kivont olajról. It's better just to eat the seed and not the oil. A legjobb tehát, hogyha a magot fogyasztjuk, nem I az didn't olajt. mention this, but try to avoid as much as you can the consumption of oils, any type of oil. Ugye azt azért is említjük, mert ez általában igaz, hogy próbáljuk meg az olajoknak a használatát kerülni. Okay, inkább so we have here inkább a helyett használjuk a megfelelő magakat. right? Itt látjuk egy kis összegzését mindannak, amik eddig elmondtunk. Cruciferous vegetables, cancer protective foods, Tehát cabbage, a rákot megelőző vagy ráktól védő élelmiszerek, például a keresztes virágúak. pau d'arco, red clover, graviola, sweet A wormwood. gyógynövényeknél látjuk a lapácsót, a vörös lóhelét, a graviolát. A legutolsó az nem tudom magyarul, hogy előfordul-e. Garlic, chia seed, flaxseed, turmeric, csiamag, lenmag, kurkuma, fekete köménymag. Black cumin seeds, soybeans. Szójabab. Very important, ladies. Hölgyek számára nagyon fontos, be afraid of soybeans. hogy ne féljünk a szójababtól. Okay? The way how soybeans interact with your breast is different than normal estrogens. Okay? Ahogy a szójababban lévő ösztrogén hat a mellekre, ez más, so mint a testünkben lévő ösztrogén. Yeah, okay. Shiitake and mitake mushrooms. Akkor vannak különböző gombafélék, shiitake gomba. Grape juice. Akkor ugye itt említjük most mi is a szőlőlevet, a vörös szőlőlevet. And also any type of blueberries, strawberries. És különböző bogyós gyümölcsöket. You have many type of berries here, so use itt them. Magyarországon nagyon sokféle bogyós gyümölcs található. And some supplements like vitamin Vannak C. táplálékkiegészítők is, amiket ajánljuk. Az egyik a C-vitamin. NAC. Glutathione. Glutathione, szintén egy táplálékkiegészítő. Okay. And vitamin C and IP6. És még egy harmadik, ez pedig az IP6. IP6 is a supplement that it can stimulate the function of your Inositol foszfát a teljes neve, ez is segíthet rák ellen. And topically you can use, for example, you have a breast cancer tumor, és you can use helyileg, például valakinek mellrákja van, használhatja a ricinus olajat, tehát egy helyi kezelésként, akár gyömbérrel, vagy pedig kurkumával, egy külsőleg. So now, this is in terms of nutrition. So it says here,
Most visszatérünk a táplálkozás kérdésére. This study, right? Ez egy tanulmány. They placed different cancer cells. Egy kísérlet volt, amelynek során különböző rákos sejteket helyeztek. In different petri dish. Különböző üvegtálakba, petri csészékbe. They had stomach cancer A cells. laboratóriumi körülmények között volt gyomorrákból vett sejttömeg. They had prostate cancer cells. Tehát gyomorráknak a sejtjei, prostatarák sejtek. And they stimulate the growth of these cancer cells. És ezeknek a rákos sejteknek a növekedését először próbálták serkenteni. Guess what they used in order to grow these cancer Mit gondoltok, hogy mit adtak, milyen anyagot használtak ugye ezekben a csészékben, hogy növekedésre serkentsék ezeket a szöveteket, rákos szöveteket? the main nutrients for the cancer cells? Mi volt tehát a fő tápanyag, amit adtak hozzá? Sugar? Well, I mean, we know that sugar is the main one, right? Igen, tudjuk, hogy ez egyik But fő in this tápanyag. case, they were using ebben a kísérletben acidic food. Yeah, they were using what? Casein. That's a good one. Yeah, casein is a good one. Yeah. No, they were using like a serum of the cow's milk, which can be related to casein. Nem, hanem ebben a kísérletben legalábbis tejsavót alkalmaztak. Yeah, the serum of the cow's milk. Yeah, the serum it was kind of like just the fat, the extract of the cow's milk. Ugye az, ami ugye kiválik a tejből, which contains casein. Ebben ugye van kazein is. And of course contains high levels of arachidonic acid as és well. Nagy mennyiségben arachidonsavat is Inflammatory tartalmaz. process, right? Ugye, That's the way how idéz elő. the cancer growth. És ez idéz elő ugye a ráknak a növekedését is. So after that, miután ez megtörtént, they had different extract of different cruciferous. használtak különböző kivonatokat, keresztes virágú növényekből vett kivonatokat. And they add those extracts to different cancer cells. Okay? És ezt hozzáadták a rákos sejtekhez. And this was the result. És itt láthatjuk az eredményeket a kijelzőn. For example, for breast cancer. Az első ugye felül a mellrák sejteket mutatja. These are the cruciferous or vegetables that suppress the most the cancer itt cells látjuk production. a keresztes virágúakat, fokhagymát és más keresztes virágúakat. Fokhagyma nem keresztes virágú, de az is ott van. És itt látjuk, hogy nem láttak sejt növekedést. Leeks, green onions, itt van a hagyma, cauliflower, cabbage, zöld hagyma, akkor kelbimbó, brokkoli, karfiol, ezeket láthatjuk. In the vegetable cruciferous environment, the cancer cells didn't grow. Tehát, amikor keresztes virágúakból vett kivonat ott voltak, ebben a környezetben nem tudtak a sejtek növekedni. De amikor állati fehérjét adtak, és ugye aztán tovább folytatódik a lista, akkor már tudtak növekedni. Let's see for stomach cancer. I mean, the best ones for stomach cancer was garlic. A legjobb eredményt a gyomorráknál broccoli, radish, a fokhagyma, a retek, a kell hozta. Prostate cancer, garlic, Brussels sprouts, a prostataráknál broccoli, fokhagyma, kelbimbó, ezek. For lung cancer, garlic, leeks, green onion, fokhagyma, szintén so zöld hagyma. See here that the most common ones are this one. It says here. És itt láthatjuk ebben a táblázatban identification of vegetables with chemopreventive potential. Azok a zöldségek, amelyik a legerősebb rák megelőző képességgel rendelkeznek. Azt jelenti, hogy ezeket kellene leggyakrabban fogyasztanunk. Brussels sprouts, cabbage, itt van tehát a kelbimbó, garlic, green onion, kale, leek and spinach. Spenót. Úgy van? Spinach. Ide, tehát a spenótot említettük. Jó with high asparagus, beets, cauliflower, akkor green ott van beans, rajta radish. a cékla például.
All retek. these vegetables and cruciferous were able to suppress the cancer growth. Tehát a keresztes virágúaknak, mindegyikének egyébként megvan ez a képessége, hogy visszafogja a ráknak a növekedését. What do you think? Mit gondolunk erről? Mit gondoltak? Are we going to start to eat more of these products? Ezek után talán többet fogunk ezekből fogyasztani? Well, let's try. Próbáljuk meg. All right. That was about nutrition. What about exercise? Ennyit szerettem volna a táplálkozásról elmondani. Mi a helyzet a testmozgással? Well, I mean, exercise says here that get moving. Hát mozogjunk. Yeah, I mean, being overweight increases the risk for several cancers, including breast cancer, colon and rectum. Ugye azt right? olvashatjuk itt, hogy a elhízás növeli a különböző ráktípusoknak a And this is from kockázatát, the American Cancer Society. például a mellráknak a kockázatát is. Ezt mondja az amerikai ráktársaság. And friends, if you want to lose weight, És barátaim, hogyha szeretnétek fogyni, don't place in your mind how many pounds do you want to lose. akkor ne arra koncentráljunk, hogy hány kilót szeretnénk. Yeah, don't concentrate on the kilograms that you want to lose. Tehát ne a kilók körül forogjanak That's not the gondolataink. problem. Nem ez a probléma. Focus in the process. Hanem az egész folyamatra koncentráljunk. What do I need to do every day? Hogy mit kell tennem, Right. mit kell csinálnom napról napra. Because we are so concerned about the result. Mivel mindig a végeredményre koncentrálunk, But I amiatt can tell you, aggódunk, by personal experience and ezt mutatom working nektek, te in személyes these tapasztalatból fields is. for 11 years already, yeah. I have seen individuals 11 éve dolgozom ezen a területen, nem láttam még olyan személyt, that they are able to lose weight when they are applying those natural remedies. Very simple. illetve láttam, akik ezeket a természetes gyógymódokat alkalmazták, le tudtak fogyni, és nem nagyon egyszerű volt ez számukra. Walking, right? Woman who Például walks between gyaloglás. 6 to 8 hours a week decrease the risk for dying for breast Azok cancer a by hölgyek, 50%. akik legalább hetente 6-8 órát gyalogoltak, lecsökkentették a mellráknak a valószínűségét 50%-kal. Mm-hmm. So, even running or walking for males decrease Akár prostate futás cancer vagy risk gyaloglás, by a férfiakról 74%. beszélhetünk, a prostataráknak az előfordulását 74%-kal Just csökkentették. exercise, right? Tehát Just csak exercise. testmozgásról beszélünk. Imagine how we are now as society, right? És megfigyeltétek, hogy mi, mint társadalom, emberek közössége, They need to tell us, they need to advise us that we need to walk. mondanunk kell szinte egymásnak, hogy hát gyalogolni kell, Which mozogni walking kell. is a normal activity of my body. That's why we are created to walk. Pedig hát a gyaloglás ugye ez egy teljesen normális aktivitás. Not like an lenne. exercise. We need to walk Vagyunk because we were teremtve. created to walk, Tehát, right? de ezt mondanunk kell mégis. So, wow, just imagine, they have to tell us that. What about water? Mennyivel egyszerűbb elülni a kocsiba. Easier to drive a car. Well, you know what? If you're going to America, that's worse. That's bad. Amerikába megyünk, vagy látogatunk, ott a legrosszabb a helyzet ilyen szempontból. Everything is driving. Mindenki ugye autóba ül, And you won't see anyone biking. nem nagyon látunk pretty senkit, sad. hogy biciklizne. And here I have been very impressed about És rám itt nagy the hatással volt, bicycle. hogy láttam azt, hogy biciklit Oh, yeah. használnak emberek. Yeah, so take advantage of this here in Europe. Tehát Okay? használjuk ezt az előnyt, ugye, amivel Európa rendelkezik. Yeah, I mean, drinking water very simple, right? Akkor a vízivás, ez is nagyon egyszerű dolog. Very simple drinking water, and why we are going to be drinking water because Miért the ígyunk simple vizet? way is how we flush out many of these toxins. from Mert our hogy system. ezzel tudjuk kiüríteni, kimosni a szervezetünkből ugye a toxinokat. And one of the things that we can use the water is through hydrotherapy. És még egy másik formája, ahogy mi használjuk a vizet, ez a hidroterápia. Yeah, right. And in LA,
They eleken use hydrotherapy. használnak vízterápiás One of the main kezeléseket. treatments for cancer is going to be fever treatment. Az egyik fő kezelési módja a ráknak az a Why? Because when we lázterápia. are having a fever treatment, when we are doing fever treatments, we are going to be improving the capacity of your immune system. Amikor lázterápiát végzünk, ezzel az immunrendszernek a kapacitását, tehát a képességeit növeljük meg. So you know that having fever instead of enemy is an ally? Tudtuk ezt, hogy a láz az nem ellenség, ahogy gondolják sokan, hanem egy barát. When you are having fever, Amikor lázasak vagyunk, your immune system is working better. akkor az immunrendszerünk jobban működik. Of course, we need to be careful if Persze, the fever is vigyáznunk very kell. high, Hogyha a láz túl magas, right? Because we can have some convulsion of seizures. mert hogy ebből lehet nyilván I probléma, have hogy to tell you, görcs that's lehet not belőle, very common. It's vagy not valami that roham common. lehet, bár ez elég ritka. Okay? So, I know Begörcsölnek az you don't izmaink. feel well when you have fever, Nem azt mondom, hogy amikor nagyon rosszul érezzük magunkat lázas állapotban, ne but tegyünk semmit, that's a sign that your immune system is de working. ez egy jele annak, hogy az immunrendszerünk működik. And well, so there are many benefits of having this fever treatment. Tehát nagyon sok jó hatása van ezeknek a lázterápiáknak. If you are not able to have like a tub Hogyha esetleg nincs kádunk, ahol ezt elvégezhetnénk, to do like a fever treatment, you can do this contrast shower at home every day, every akkor morning. például alkalmazhatunk egy váltó zuhanyt 3 otthon minutes minden hot nap. water, 3 percig 30 seconds meleg cold víz alatt water. állunk, utána pedig fél percig hideg víz alatt. And you can do this exchange for 3 to 5 exchange, okay? Every És day. 3-4-5 alkalommal váltjuk a hideget And és a finish meleget all the time with egy cold zuhanyzáson water, belül. És mindig hideggel fejezzük be. All right. Okay, prostate problems, not Prostata just cancer, problémákra, tehát nem csak rákról beszélünk ebben az esetben but már. prostate enlargement. Prostata megnagyobbodás esetén Okay, it's very important to this hot sitz bath. nagyon fontos ez az ülőfürdő. Okay, the same principle: 3 minutes hot, 30 seconds cold. Itt is ugyanaz az alapelv, hogy 3 percig kell melegbe ülni, és fél percig hidegben. Or even you can also have like a Russian steam or steam bath at home. Otthon kialakíthatunk egy ilyen orosz gőzfürdőt. Or I mean, friends, here in Hungary you have many places to do the saunas. Itt Magyarországon nagyon sok hely áll rendelkezésre, ahol Why we szaunázni need lehet. heat? Miért van szükségünk a melegre egyébként? Hippocrates, who was a father of the medicine, he Ugye mentions, Hippokratész, az orvostudomány atya, give me fever and I can cure any disease. ő azt mondta, hogy adj nekem lázt, és minden betegséget So elpusztítok. we have now these different devices, right, where you can increase the body temperature. Különböző eszközök vannak, amelyek segítségével ugye a Of testhőt course, meg the goal lehet is növelni, the vagy goal van. is sweating. Meleget Right? idézhetünk elő, ez izzadással is jár nyilván. Okay. Sunshine is very Napfény. important. I did mention Nagyon already, fontos, right? ezt nem említettem még. The most important part during the day, of course, I mean having sunshine exposure is going to be because melatonin. Ugye ezt már azt említettük, hogy egyik legfontosabb hatása a napfénynek ugye a melatonin termelés. But not only that, increases hormones like a vitamin De nem D csak and ez serotonin. történik, hanem D-vitamin szintünk is növekszik, és a serotonin is. And you know that one of the main problems that for cancer is going to be depression and anxiety. És tudtuk azt, hogy a rák esetében az egyik fő ok, vagy fő tényező még a aggodalmaskodás és a depresszió is. For depression and anxiety is just going outdoors. És ezekre Get some pedig sunshine. épp ez a legjobb kezelés, hogy kimegyünk a szabadba That's one of napfényre. the best treatments for it. Temperance, right? Mértékletesség. What's temperance is? Mi a mértékletesség? Avoiding the bad Elkerülni a rosszat, and of the good, és or moderate with the good. mértékletesen élni a jóval. Okay, that's temperance. Ez a Okay? mértékletességnek a All sugars meghatározása. in food and beverage add to calorie intake, which can lead to obesity. So eating a lot Minden of sugar cukor can indirectly az increase ételben cancer vagy a risk. folyadékokban
hozzáadódik a kalóriabevitelhez, ami There is also elhízáshoz evidence vezethet. that a dietary És pattern arra high is in added bizonyíték sugars van, hogy ha hozzáadott cukrot fogyasztunk, affects levels of insulin and Ez- related hormones hatással lesz az inzulin szintünkre és a többi hormonszintre, in ways that may increase the risk of certain cancers. ami megnövelheti bizonyos ráktípusoknak a kockázatát. Alcohol Amerikai as well. Ráktársaság, Yeah, tobacco, alkohol, definitely. dohányzás. Okay. We found that at relatively low doses of dairy milk, Azt találtuk, hogy akár csak kisebb mennyiségű tehén-tej vagy tejtermék fogyasztás is, less than 1 cup a day, there például was a nap steep egy kevesebb, mint napi rise egy in pohárnyi the risk tej, of breast cancer. megnöveli a mellráknak az előfordulását. Just cow's milk, just less than 1 cup a day. Tehát kevesebb, mint egy pohár tej. In a cup a day, we were seeing more than 50% increase the risk for breast cancer. Aki már napi egy pohárnyi tejet fogyaszt, 50%-kal megnöveli a ráknak az However, előfordulását. At 2 to 3 cups per day, Ha ezt 2 vagy 3 pohárnyira növeljük, the risk increased 70%. a kockázat 70%-ra megnő. Okay, so be careful with milk. And friends, if you have, I know it's Tehát very legyünk, difficult vigyázzunk erre. to counsel and advise friends or relatives, right? És hát adjuk tovább ezt a tanácsot rokonoknak vagy But barátoknak please is. share this information with Osszuk meg velük is ezt az információt. them. What about fasting? Mi a for helyzet a cancer? böjttel? We know that fasting is one of the simple ways to prevent and cure diabetes. Tudtuk azt, hogy a böjt az egyik legjobb megelőzése és gyógymódja is a cukorbetegségnek? So when we are fasting more Amikor than 12 böjtölünk, hours, legalább 12 órát, we are going to be producing some chemicals. after különböző 12 hours of kémelnyagokat fasting. termel a szervezetünk, tehát az a 12 órát elértük. The most interesting part of these chemicals is that cancer cells, they cannot use these chemicals for their nutrition. És az ugye az érdekessége ennek, hogy a rákos sejtek ezeket a kémelyanyagokat nem használhatják az ő And energiatermelésükhöz. remember, if you are not eating Vagy anything during your energiafogyasztásunkhoz. fasting, you don't have what? Sorry? If you are not eating anything during your fasting, És hogyha ugye nem eszünk semmit a böjt alatt, so your blood sugar is going to be what? mi történik a It's vércukorszintünkkel? going to be low. Nyilván alacsony lesz. The cancer cells, they love sugar. És a rákos sejtek szeretik a cukrot. However, they cannot utilize the other source of energy, which is Más energiaforrásokat nem tudnak hasznosítani, például a omega-3 zsírsavakat sem. so cancer to a certain extent is one of the best treatment for cancer. Tehát Sorry, fasting. a böjt az egyik legjobb kezelése a ráknak is. Why? Because the Miért? blood sugar is going to be low. Mert hogy a cukorszint alacsony lesz, If the blood sugar is low, your insulin is going to be low. hogyha alacsony a vércukorszint, akkor az inzulin szint is alacsony lesz, If the insulin is low, És this alacsony az inzulinszint, IGF-1 that is going to be stimulated akkor by az proteins and IGF-1, insulin is going to be ami low. ugye az inzulin termelést segíti, ez is alacsony lesz. So yeah, and also we are going to be producing these chemicals, ketones, És a böjt alatt a keton testeknek a termelése is megnő. that studies mentioned here that different from healthy cells, Azt ugye mondják tanulmányok, most cancer cells cannot utilize ketones as their primary energy source. a rákos sejtek eltérően a normál sejtektől nem képesek a keton testeket So- energiaforrásként felhasználni. In summary, when you are fasting, you are killing cancer cells. Egyszerűen azt lehet mondani, hogy amikor böjtölünk, simple. ezzel öljük a rákos So now, sejteket. how you are going to be doing fasting? 1 or 2 days a week. Hogyan fogjuk a böjtöt elvégezni? Ugye hetente egyszer vagy kétszer If you kellene. are diabetic, Hogyha don't take your medications for diabetes cukorbetegek the day when vagyunk, you are going to be fasting. azon a napon, amikor böjtölünk, ne vegyük be, Okay. nem vehetjük be a gyógyszerünket. That's the only contraindications, and just Tehát az drink egyetlen plenty of ellenjavalat, water. tehát a cukorbeteg gyógyszereknek a szedése. Drink plenty of water És ígyunk sok vizet. and go for a walk. És menjünk gyalogolni. It can be difficult in the beginning, Lehet, hogy kezdetben ez nehéz, right?
One of nehezünkre the esik. simple ways I do recommend fast from breakfast to breakfast. Én a böjtöt úgy szoktam ajánlani, hogy reggelitől reggelig. Get your breakfast, Tehát don't még eat anything fogyasszuk till el a next day reggelit, breakfast. ne Very együnk easy. semmit a következő nap reggeléig. Yeah. És mi van akkor, hogyha lérböjtöt csinálunk, mert én szoktam évente eljárni a Vajdaságban, amikor tehetem, hogy csak iszunk. De nem vizet, nem csak vizet, hanem Juice fasting. Well, so meghatározott időben zöldséglép vagy gyümölcs. És sokat tudunk isteni finom. well, I mean, if you're going to be kind of like a juice fasting from these cruciferous that I mentioned, Hogyha ezeket a zöldségeket vagy gyümölcsöket használjuk, amiket említettünk itt a korábbi felsorolásban, probably it can be beneficial. Okay? akkor ez jótékonyan hathat. However, if you're going to be doing like a fruit juice or De ha even csak gyümölcsleveket használunk, any vegetable that contains sugar or sweets, for example, beets, carrots, I wouldn't recommend that. akkor ezt nem ajánljuk. Van káliumleves, amikor zöldséget főznek sok vízzel. That is a vegetable broth. The vegetable broth. I mean, you can, but you know why I recommend just water fasting is because Én a vizes böjtöt ajánlom azért jobban, the idea is that to get to the point when your blood sugar is low, mert így tudjuk elérni azt, hogy a vércukor szintünk alacsony legyen. and that your liver is producing És these ekkor chemicals. a májunk ekkor kezdi termelni a ketontesteket. Okay, the liver is producing these chemical ketones. Okay. Tehát ezt a májunk termeli. Okay. However, when we are drinking something like a vegetable broth, De or amikor fruit juice, valamit or iszunk, vegetable juice, akár gyümölcslevet, so, vagy akár csak zöldségleveket, we are not going to get to the point. akkor nem érjük el ezt a pontot. Yeah, I mean you can do this. Vegetable broth fasting for 1 day, 2 days, but the best type of fasting is just Lehet water. tehát léböjtöt is alkalmazni 1-2 napig, de a legjobb mód, a leghatékonyabb You módja a can, but böjtnek it's ez. better. To do it without just water. Tehát legjobb vízzel. És a reggeli, amikor böjtölünk, akkor az ugyanaz, amit itt teszünk, akár a gyümölcs. When you eat for breakfast, that what you eat, like you can eat the same thing that is Yeah, served you here. can eat the same Ugyanezeket breakfast. persze, normál vegán Exactly. ételekről That beszélünk. next day after fasting, the only rule is don't overeat. Arra kell vigyáznunk egyedül, hogy ne You're gonna együk be túl hungry. magunkat. But don't overeat, okay? You can eat the same type of your breakfast. Ugyanazt ehetjük, amit korábban is But don't ettünk. overeat, okay? Csak ne együk túl magunkat. You want to lose weight? Fasting. If you want to prevent fogyni reverse akarunk, diabetes, böjtölhetünk. fasting. If you want to prevent Cukorbetegséget reverse szeretnénk hypertension, megelőzni, fasting. vagy magas vérnyomásnak a If you megelőzésére, want to szintén treat ajánlható a rheumatoid böjt. arthritis, A reumatikus lupus, artritis, ízületi gyulladást fasting, akarunk okay? megelőzni, a lupuszt akár, erre is a böjt ajánlható. But fasting is not the magic bullet. De ez nem egy ilyen csodaszer. Okay, this is coming along with the natural remedies. Okay. Ez hozzá kapcsolódik a többi természetes gyógymódhoz. Yeah. And okay, so what about eating only 2 meals a day? És mi a helyzet a napi 2-szer étkezéssel? Intermittent fasting. Ez is tulajdonképpen egy időszakos böjtöt jelent. Well, so yeah, it sounds drastic. It sounds very strict. Ez talán strict, drasztikusnak right? tűnik, nagyon szigorúnak tűnik. However, they did this study. Okay, they had Végeztek egy tanulmányt egyébként, ahol 2 csoportra osztották a kísérletben résztvevőket. One group was eating for all day long. Okay. Az egyik csoportnál egész nap ehettek, From 8 a.m. to 8 p.m. Reggel 8-tól este 8-ig. Okay. And the second group was A másik eating from csoportban 8 a.m. the breakfast, az étkezést úgy korlátozták, hogy 8-kor lehetett az első, nothing between meals. I mean, no utána snacking. semmi a következőig. Second meal are 2 A p.m. második étkezés 2-kor volt, tehát délután 2-kor. Nothing till next day. Utána semmi a következő reggelig. Well, they found a lot of benefits. És with nagyon this group. sok jótékony hatást fedeztek fel. One of them is the insulin
was lower. Azt találták, hogy az inzulin szintjük alacsonyabb lett. The function of the insulin improved. És az inzulinnak a működő képessége is nőtt. Okay. The function of the pancreas improved. A hasnyálmirigynek a működése javult. We are treating diabetes with these Tehát three mi main points. cukorbetegséget ezzel kezeljük. Okay. If you are eating only 2 meals a day, you are treating diabetes. A kétszer étkezünk naponta, ezzel tulajdonképpen a cukorbetegséget tudjuk By kezelni. the way how you produce cholesterol in your liver Az a mód, ahogy a koleszterin termeljük a májunkban, is going to be related to one enzyme or one component. ez egy bizonyos anyagtól függ. When you are taking these Lipitor or statins medications, Hogyha a Lipitor nevű gyógyszer, vagy statin? you are going statins like Statin tartalmú gyógyszerek. pravastatin, simvastatin. Ezek ilyen koleszterin Cholesterol csökkentő medications. gyógyszereket használunk, ezeket szedjük. You are going to be blocking this mechanism. Akkor ezzel blokkoljuk ezt a mechanizmust. But they have been found De that azt when you are találták, eating only 2 meals a day, hogyha kétszer étkezünk naponta, you are blocking the same enzyme. akkor ugyanígy blokkolni tudjuk ugyanennek az enzimnek a So eating 2 működését. meals a day is like you are Tehát taking mintha koleszterin csökkentőt cholesterol használunk. medications. Tehát ezzel a koleszterin That's very csökkentő interesting gyógyszert that, is okay? tudjuk tulajdonképpen a hatását tudnánk pótolni. And also they found that Azt when is you are eating találták, 2 meals a day, ha the kétszer blood pressure étkezünk, drops. a vérnyomásunk csökken. Remember this word, oxidative stress or oxidative Emlékezzünk burst, még erre a kifejezésre, hogy oxidatív stressz, oxidation tehát decreased. oxidáció. Ez is The oxidation csökkent. decreased, the Ez is main csökkent. problem with cancer. Ami The ugye oxidation a decreased. ráknak az egyik legfőbb problémája. And of course the appetite in the evening decreased long term. Okay? És ugye a utolsó, hogy az étvágy is csökkent este, de ez egy hosszú távú hatás Drink volt. plenty of water. 1 or 2 Ez days ígyunk a week. bőségesen vizet, Okay, you can start on Saturday. You can do the next day, the following, the second day on például Monday, megcsináltuk ezt a Tuesday, böjtöt szombat the beginning and the middle reggeltől of the week. kezdve Okay, vasárnap reggelig. if you want to fast for 24 hours, if you want to continue or Ha start 24 órát eating only akarunk 2 meals a day, böjteni. friends, is the best way to go. And be careful, not be careful. I mean, it's very important Nagyon fontos to emphasize azt not hangsúlyozni, eat anything between meals. hogy ne együnk semmit étkezések között. Wait 5 to 6 hours at least. Mindenképpen várjunk legalább 5-6 órát két étkezés között. Remember, if you are going to be eating between meals, I mean, you are going to be eating all day long, the insulin is going to be high. Emlékezzünk all day arra, long. hogy ha folyamatosan eszünk, az inzulin szintünk egész nap magas lesz. And there is a hormone that is És van going to egy be hormon, produced after your meals, okay? ami étkezések után termelődik, And this hormone is going to stimulate the peristalsis movement. ez pedig serkenti az emésztő traktusunknak a mozgását, ugye azt a féregmozgást, ugye, amivel továbbítja az ételt. But if you are eating between meals, you are going to interrupt the production of this hormone. Hogyha étkezések között eszünk, akkor ennek a hormonnak a termelődését blokkoljuk, And this gátoljuk. movement is going to be interrupted. És tehát ez a mozgás, ez megszakítódik ezzel, megszakítjuk. And this is very important because this movement prevents bacteria from your colon. Ez a mozgás azért fontos, mert emiatt a baktériumok a Start to climbing vastagbélből up nem into tudnak your small visszafelé intestine. haladni, visszajutni a vékonybélbe. And friends, this is the main components of having leaky gut or intestinal permeability. De ez megtörténik a nassolások miatt, és az egyik fő oka például a szivárgó bél-szindrómának. Even an apple, Akár még csak egy almának az even elfogyasztása an is. apricot Csak between egy meals is not healthy. sárga baracnak az elfogyasztása nem Just egészséges. water between meals. Csak okay? vizet fogyasszunk étkezések között. Well, air and cancer, right? Increase oxygenation, induce Ugye a apoptosis. légzés, yeah. a levegő, ugye az oxigén ellátottságot növeli. Melatonin, Ez jó. when we're sleeping, Melatonin, right? Melatonin. ezt Very említettük important már. natural killer cells. Ennek köszönhetően a természetes ölősejtek száma nő. From 10 p.m. to 3 a.m., right? We have to be sleeping that 10 hours óra, before este 10 p.m. 10 és hajnali 3 között. Because that's the main
the most important time Ez a where legfontosabb your időszak, immune system is going to be producing certain type of amikor cells az immunrendszerünk ezeket a bizonyos sejteket termeli, that they are going to be fighting cancer and amelyek a rákos sejtek ellen küzdenek. It says here 7 nights of 2 liters sleep can cause what? Genetic change. Ugye egy kutatás szerint 7 Genetic éjszaka, change. Just 7 nights. amely során keveset aludtunk, ez már genetikai változásokat okozhat. Questions so far? Kérdések esetleg? Mi van a helyzet a sárga baracmaggal, amit ugye húzás nem ismerték a rákbetegséget? Yeah, look, cyanide, that's the problem, right? With the apricot seed, cyanide. But you think it is a cure? Yeah. Okay. Itt ugye a cián tartalom az egyik probléma. Yeah, I mean, if you are eating, plenty of these apricot seeds, Hogyha nagy mennyiségben they fogyasztjuk, contain cyanide, and that's the problem with the apricot seed, the cyanide. The cyanide cián is a tartalom, poison. ugye, ami hát That it mérgező. can poison your blood. So just be careful with that. Óvatosan kell fogyasztani. B17 also. Ez kötésben van a cián benne, és nem mérgez meg bennünket. Csak a rákbetegséget mérgez. Toxic. Okay. Yeah. But probably can work. Valószínűleg We don't really működik. recommend that, but Mi ezt nem szoktuk ajánlani, yeah. But if you have good research about it, yeah, de ha it's te fine. utána néztél, akkor természetesen rendben van. Yeah. Igen? Én azt kérdezném, hogy a gyerekeim edzőterembe járnak, és minden edzés után tejsavú fehérje, por, 2 kanál, 3 deci víz, és azt minden alkalommal, hogy ez jó-e? Whey protein contain casein. Ugye az a baj, ezekkel kazein tartalmaznak ezek a porok, ezek You a can fehérjeporok. recommend him to use a vegan type of protein. Ajánlhatnád neki például, hogy növényi alapú vegan fehérjeporokat protein. használjanak. You can have like a hemp protein, pea Van protein as például well. Yeah. kendermag, fehérjepor, nagyon jó. Vagy Yeah. mások is. Any type of vegan protein. And Tehát I nagyon wouldn't sokféle really ilyen recommend whey növényi protein fehérjepor because van. the casein, right? And De also a tejsavút nem használnám egyrészt a kazein miatt. whey protein is coming from the serum, of course, of the Tehát cow's ez milk. tejsavóból, ugye nyilvánvalóan ez a tejsavóból származik. They have onnan found vonják that ki. the same antibodies that destroy the beta cells of your pancreas, És ugye ezekből találhatók azok az antitestek, amik miatt a hasnyálmirigynek a bizonyos sejtje elpusztulhatnak. they have found it in the whey protein. Tehát ez pont a tejsavóban van. They are linked to type 1 diabetes. Tehát az egyes típusú cukorbetegség közvetlen összefüggésben van. Yeah, so yeah, go ahead and recommend Elpusztulnak vegan tehát protein, veggie protein. a hasnyálmirigynek, hogy Yeah, az I mean, beta sejtjei. for example, for underweight individuals, that's one of the simple ways to maintain your weight, okay? Sorry? And if you are probably 65 years and above and you want to really Hogyha 60 increase your év, muscle 65 év constitution, this is felett very vagyunk, important, okay? Having the muscles, okay, azért is very jó, hogyha important. járunk edzeni, mert It doesn't matter the age. 65 év felett nagyon felgyorsul az izomvesztés. Okay, yeah, probably that's one of the good sources of protein, okay? De növényi fehérjéket használhatunk. A növényi fehérjékről beszéltél. A sportitalokat egyébként a hozzáadott cukor miatt. What do you think about sport drinks? Why was Oh, yeah, because no. of the sugar? Is the No, sugar sports the drinks main had a lot of sugar. Yeah, Igen, you tehát a don't- cukor no, a no. fő probléma You velük. don't need those sports drinks. No, just Ezekre water. nincs szükségünk. Yeah, and if you want to get like a sport drink, sports drink, get coconut water. That's the best. Hogyha szeretnénk ilyen sportitalt inni mégis, akkor ígyunk Yeah. kókuszvizet. It's gonna replenish your the electrolytes that you need. Ez ugye after pótolni exercise. tudja azokat az elektroliteket, amik, tehát ugye, When amiket we are pótolni kell. exercising, hogyha the main- testmozgást végzünk, the main source of energy is going to be glucose, akkor a legfőbb energiaforrásunk a cukor lesz. creatine, which is it's a protein, creatine, Kreatin, which is a protein, szintén fehérje, and fatty acids. Okay. és a zsírsavak. However, many times we don't need that amount of protein that they are
recommending now. You De know? legtöbbször nincs szükségünk olyan mennyiségű fehérjékre, amit ugye ajánlani szoktak. I mean, eating fruits 1 hour after your exercise will be enough. Eating fruits. Hogyha csak gyümölcsöt fogyasztunk a testmozgás után, ez teljesen elég. But of course, drinking water before and during your exercise and after Az your is exercise fontos, is the hogy best. testmozgás előtt is ígyunk, meg alatta is ígyunk vizet. So that's why we need water, okay? Az izmainknak is egy része vízből áll, ezért is szükségünk van vízre. Kannabiszolajról mi a véleménye? CBD olaj, kannabiszolaj. What do you think about this oil? CBD. CBD oil. CBD oil. Cannabis oil, vagy mi ez, kendermag olajról mi a vélemény? CBD oil is coming from the hemp seed, right? And Tehát ez ugye it's gonna be kendermagból different, származik. right? That it doesn't have the tetracannabinoid or the THC, right? However, it will have in very low amounts THC, that CBD oil. So just be careful and just try to check THC a nevű good anyag company található benne, ezt gondolom, hogy that doesn't have THC, okay, in it, okay? hát ezt annyira nem tudtam Do I követni. recommend CBD? So Not can you say really. again? Can you say again? Okay. Can you say again? CBD. Igen. I mean, do I recommend it? Not really. Ez én nem szoktam ajánlani. No, but you can try it and it works well. De With you, megpróbáltad. can continue, but I mean, not really recommended. Mhm. Tehát mi nem ajánljuk. I mean, it depends why you want to use the CBD. You want to Kérdés, use ugye, mire használjuk a for relax, CBD? Csak azért, hogy ellazuljunk, for pain. vagy fájdalomra használjuk. Yes? Tulajdonképpen az elmúlt 5 évben kapták fel ezt a kenderolajat, én gondolom, Became hogy popular in médiában like ezt the past mászás 5 years. Oh, yeah. Leginkább, mint Magyarországon nem lehetett kapni, Ausztriából hozták be ezeket az Yeah. olajokat, és olyan Recommended for rákos cancer. betegeket szólítottak meg, akiknek nagyon pozitív volt ennek az olajhasználatának. And az some anyagok. people found that it was positive results. Yeah, they have been using for pain probably. They have Például been using fájdalomra for használták, relaxation. They have been using for vagy insomnia, ellazulásra. right? Alvás problémák esetén. But there are some other products that we can use for De to treat all vannak these situations. más anyagok is, amiket használhatunk. Yeah, one person here. Yes? We Igen? can finish with that. Tessék? Szeretnék hozzászólni, hogy az étkezési idő betartása milyen lényeges, hiszen arról olvastam, hogy So important to keep this timing in our diet. akkor nem megy le a gyomorsav szint arra 1,4 pH-os értékre, és így hamarabb történik a kiürülés, a vékonybélben már lúpos állapot van, és ez miatt, ahogy mondtad is, ez az áteresztő bélszindróma hamarabb kialakul. Yeah, that's a comment, right? Yeah, that's a good comment. Ez egy jó megjegyzés volt, mindenképpen. Még van egy Ja. Can you repeat it? genisztein, Igen. hogy hallottam róla. Így van. Izóösztrogén, ami rákelben nagyon hatású. Mi a neve? Genisztein. Genisztei. I am not familiar with that. Ezt én nem I ismerem. haven't heard about it, but I'm not familiar Hallottam with it. róla, de Yeah. nem ismerem. Yeah. Van? Someone from this side. Valaki erről az oldalról akar? Okay. Igen. Cheese. Want to know how to think about cheese and also the pumpkin seed. Okay. About cheese, right? Cheese. Cheese probably is the worst food that we can eat. A sajt hát valószínűleg a legrosszabb étel, amit fogyasztatunk. It probably is worse than red meat. Valószínűleg I know rosszabb, it's mint a delicious. vörös húsok. It's delicious, but it's bad cheese. And it's bad not just because the cholesterol. Nem csak a it's not- koleszterin miatt, It's the same. It contains the same product like arachidonic acid. Okay. hanem ugyanaz a probléma, ugye, amit And korábban említettünk, az Not only arachidonsav that, tartalma. but nowadays antibiotics from the milk. Most from the cow. napjainkban pedig ugye azt is hozzá kell tenni, hogy az antibiotikumok, tejbe található And it's a antibiotikumok very miatt, source of bacteria. és ugye egy baktériumforrás is. So no, there's nothing good with cheese, even it's delicious. Még akkor se, hogyha finom. So about
What's the other question? Pumpkin seed. Pumpkin seed have a good levels of zinc. Yeah, get pumpkin seeds every day. Nagyon jó igen, minden nap fogyasszuk. Zink tartalma miatt is, akinek prostata nagyobbodása van, minden nap fogyasztania kellene. 1 tablespoon a day. Egy evőkanálnyit naponta. Okay, and also with sunflower seeds as well. És ezt érdemes még összekapcsolni a napraforgó maggal, ezt is naponta fogyasztani. All right. Okay. Köszönjük szépen. One more. Igen? Another comment? Jó, akkor nincs már, úgy látom. Nem látunk már, jó. All right, thank you. Köszönjük szépen a figyelmet. My pleasure.